munkára gondol, én vagyok. Egy kórházi ágyból a plafonra bámul, vagy vigaszt remélve a pohár után nyúl. Vakon keresgél, ahogy te is kerestél, én vagyok. Plakátokon masíroznak az igazi hősök, vagy elképzelt lovakon vágtatnak az ismerősök. Nekem te vagy a hősöm, kire fel kell, hogy nézzek. Milliókkal együtt lélegzel, tudom, érzed. Lehetnél te is, lehetek én is, az az egy, az az egy. Beszédben egy arc a tömegből a többiek előtt halad. Szent János bogárként fényt visz a hátán, így mutatva utat. Én bíztatnám azt, aki kilép a sorból, és bátran előtt